Sziasztok! Szép napsütéses reggelünk van. Ideális, hogy az ember pótolja az elmaradásait, mert hát persze a saját cuccaival valahogy az ember mindig nagyon elcsúszik. Ez már, hát nem tudom, legalább fél éve várat rám ez a projekt. Ugye itt lóg ez a kis UTP kábelem, ez előző kültéri AP-nak a betápja volt adat és táp szempontjából is, tehát szóval, hogy ez volt az uplinkje, sikerült kinyögnem a megfelelő szót, ez volt az uplinkje az AP-nak, de a helyzet az, hogy miután átálltam ugye az XL-re itthon, fut ugye itt az egész tesztkörnyezet, amiről készült az egész videósorozat, van egy XL-es sorozat a csatornán, így hát ide is föl kéne rakni egy Wi-Fi AP-t. Egy XL Wi-Fi AP-t, hogy akkor a Nebulába be tudjam integrálni, és hát erre az elmúlt bőfél évben nem volt érkezésem. Pedig egyébként itt van az AP, csak nem jutottam el odáig, hogy fölhergeljem, sőt van belőle még egy a ház másik felére, úgyhogy most ezt fogjuk megcsinálni. Első lépésként be fogom olvasni mindjárt itt a telefonos Nebula abba, aki már követi régebb óta, azt tudja, hogy ez hogy zajlik, beolvassuk a QR kódot, és hozzá is adtuk a rendszerhez. Next. Föl is ismerte, hogy miről van szó. Next. És hát ő most még ugye offline, hiszen itt van a dobozában, de majd mindjárt beüzemeljük, és bekerül a switch megfelelő portjába. Igen, még nem volt firmware upgrade. Durrancsuk nyugodtan, rákaptuk közben az értesítést. Jól van. Hát a hardware installation az down. Jó, oké. Bejöttünk, mert nekem kényelmesebb nagy gépen csinálni a többi dolgot. Itt van az eszköz, megnézzük először, hogy mit mond erről a gyártó oldala. Bedurrantjuk a nebulás rendszerünkbe, és aztán természetesen teszteljük. Lefedettség, sebességteszt. Szóval, ha a gyártó oldalára fölcsattogunk, akkor azt fogjuk látni, hogy hát ilyen nagyon szép képek vannak természetesen. Ugye egy kültéri eszköz, egy nagyon szép ház udvarán van itt bent, bár a műfűért ölni tudnék, és hát időjárás álló az eszköz, és az már látszik ezen a képen, és igazániból itt ez a lényeg, hogy ezen láthatóan igencsak körsugárzónak kinéző antennák vannak, úgyhogy hát bár föl lehet így falra is szerelni, hogy itt van, meg hogy nálunk is lesz, de egyébként ideálisabb lenne ezt valami oszlopra a tér közepébe kirakni, és akkor ugye minden irányban megvan a lefedettség. De hát ugye van az elmélet, meg van a gyakorlat. Én is falra fogom felszerelni. Időjárásálló ugye, és itt láthatunk egy másik érdekes példát arra, hogy két ilyen eszközzel tulajdonképpen Wi-Fi bridge-et is javasol a gyártó kialakítani, de azért az is látszik, hogy ezek nincsenek ilyen 10 kilométeres távolságban egymástól, tehát bár ki lehet vele alakítani, de egyébként a körsugárzó antenna az nem feltétlenül ideális az ilyen összeállításokra, viszont rövid távú linkre egyébként teljesen jó lehet, hatalmas előnye neki, hogy nem kell pontosan beállítani egymásra az antennákat, nagyjából egymással szembe fölrakod, a többit a körsugárzó elintézi. Természetesen ezzel nem fogsz több kilométeres linket átdurrantani, ez egyértelmű, de a rövid távon kell, akkor akár egy járható út lesz. És hát menjünk inkább a műszaki adatokra, minket ezek érdekelnek jobban, miután megnéztük itt ha már dolgoztak vele a marketingesek, ránéztünk azért ezekre a fotókra, tehát ugye tudja a Wi-Fi 6-ot, és itt láthatunk elméleti értékeket 2,4 és 5 GHz-re, és hát a szokásos eltérések Európa és USA között részint frekvenciában, részint pedig ugye jelszintben, hogy melyik hely mennyit engedélyeznek, ugye kimenő teljesítményben, az USA-ban ilyen szempontból jóval megengedőbbek. És hát azt látjuk, hogy ez nem tud 160 MHz-es csatorna szélességet. Hát én ugye ezt személy szerint szeretem, ha tud valami 160 MHz-et, hiszen abból nagyobb kraftot ki lehet hozni, de én ideális helyen vagyok itt. Tehát ugye egy nem sűrűn lakott környéken simán tudod használni a 160-at, hát sűrűbben lakott környéken valójában örülkedsz, ha 80-at tudod használni, úgyhogy igazándiból, ha ilyen ütemben költöznek ide az emberek, 10-20 éven belül én sem fogom tudni használni a 160-at. Úgyhogy hát ennyi az antenna nyeresség, ugye 4 decibel a 2.4-es antennán, és 5 decibel az 5 GHz-esen, ez is mutatja azt, hogy ez körsugárzó. -99 decibeles vételi érzékenységünk van,
És ugye hát amik nekünk itt érdekesebbek, ugye természetesen VPA3-at tud, és egy csomó mindent, többek között, ami nekünk is nagyon fontos, ugye VLAN-okat is tud, hiszen a külön VLAN-okkal van nálunk elválasztva 3 Wi-Fi SSID is. Működhet önállóan, vagy Nebula által menedzselten. Mi Nebula által menedzselni fogjuk most, tehát most nem is nézzük meg ezt így önálló, hanem durrantjuk a Nebulába az egészet, és hát tulajdonképpen 16 watt teljesítményfelvételre számítunk. PoE oldalon -20 és +60 fok között ez működik. A -20 az szerintem bőven jó, a +60, ha így haladunk, lehet, hogy pár évtizeden belül kevés lesz, ahogy melegszik fel a klímák. Ez az eszköz. Nézzük meg akkor ezt az egész történetet Nebula alatt. Már ide fölkerült az access pointok közé eszközként, amit az előbb én felvettem ugye a telefonnal, de még ugye ez itt nincs beüzemelve, se IP-t nem kapott, se semmit. És hát a VLAN-okra rápillantunk, akkor nálunk itt az SSID-k, azok ugye így néznek, itt a 3 SSID-nk, ugye a 20-as VLAN az okos eszközök, 2.4, mi meglepő, csak 2,4 GHz-en megy. És hát a 30-as VLAN a Tanya Channel, és a 40-es VLAN a Phone nevezetű SSID-t kapja. Hát ez itt az egyszerű beállítás, meg lehetne nézni, ugye itt van itt ugye egy haladóbb is, de ezeket tulajdonképpen már megnézegettük, amikor a Nebula alatt böngésztünk. Tehát itt külön-külön be lehet mindegyiket állítgatni. Egy-két dolgot azért el fogunk majd egyébként követni. Tulajdonképpen ezt most meg is tehetjük. Access Point és Radio Settingsbe, ha bemegyünk, akkor engedélyezzük ezt a bizonyos Smart Steeringet. Ugye itt be lehet egyébként értékeket is adni, hogy mekkora decibel értéknél történjen ez meg. És ha ezzel meg vagyunk, akkor a switch portok tájékára jövünk be. A jelenlegi Wi-Fi 7-es AP-nk az ide a 25-ös portra csatlakozik, és én a 24-esbe fogom bedugni ezt. Ugye ezen gigabites port van, úgyhogy bőségesen elég lesz a 24-es, 23-as porton is, ami van. Nem kell hozzá 10G-s port. Ha ránézünk erre a 25-ös portra, akkor azt fogjuk látni, hogy itt a 20, 30 és 40-es VLAN van engedélyezve, és hát nagyjából egy PVID 1-jel megy, trunk típusú, úgyhogy ezt kell beállítani a 23-as portra is, úgyhogy a PVID az 1, és ezekre a VLAN-okra. És nyomok egy update-et, és ha a madzag vége jó helyen van, akkor mindjárt rádugjuk az eszközt, akkor valami történni is fog. De először nézzük meg az eszközt, és csomagoljuk ki. Kinyitjuk a dobozt, akkor itt látható maga a szerkezet. Van némi kis pöttyözés itt körbe, az XL minta. Van súlya, de nem észreszejtően nehéz. Itt lehet ugye rögzíteni. Alján van a két antennának a likacs, illetve az UTP kábelnek. Mindjárt erre még visszatérünk. Találunk egy papírt. Ezek a papírok, ezek mindig csak begyújtásra jók. És hát itt találjuk a két antennát. Találunk egy hálózati kábelt is, mert hogy ha nem lenne PoE képes switcher, ami nekem van szerencsére, akkor adnak hozzá egy távfeladót is, úgyhogy ez kedves dolog tőlük. Na hát mi most a távfeladót nem fogjuk használni, úgyhogy nem fogunk ezzel távot feladni. Ellenben itt találunk egy gumidugót, ami tök jól meg van vágva, tehát a szerelt UTP kábelt is át lehet rajta szuszakolni, nem kell róla levágnom az RJ45-ös csatlakozót, Istennek hála. És kapunk csavarokat, ez egyértelműen az ajtó zárására való, a két tiplivel a falra lehet rögzíteni, úgyhogy hát nézzük meg, hogy mit lehet ebből összehozni, és itt a két antenna. Hát ezekre biztos szükség lesz, úgyhogy ezt az acskót én most ünnepélyesen széjjel tépem. Na nézzük! Íme,
ide jön a két antenna, hú, de túlég a kép, egy picit vegyünk vissza. Így mindjárt jobb lett, úgyhogy fogjuk, az antennát rátekerjük, és a másik antennát is rátekerjük. Ugye ezek tök egyforma antennák, tehát teljességgel mindegy, hogy melyiket tekerjük rá, és jön a madzag vég, ami nekem itt van most, nem ezzel fogjuk tesztelni, ezzel csak hagyjuk, hogy megfrissüljön és történjen valami, meg kiderüljön, hogy egyáltalán jól állítottam ebbe a switchet. Így, ha minden igaz, akkor fog tápot is kapni, főleg, hogyha azt engedélyezem arra a portra, mert szerintem arra a portra a táp nincs engedélyezve. Mindjárt megnézem. Így, hát először is a port ki van kapcsolva, úgyhogy ezt be kell kapcsolni. Én ugye kikapcsolok minden nem használt portot. Oké, kapcsoljuk be. És majd mindjárt meglátjuk, hogy jó helyre dugtam-e. Elkezdett villogni rajta a lámpa, látjátok? És némi idő után meg is jelent a 23-as porton, itt látható maga az eszköz. Történt is némi forgalmazás, ha megnézitek már, van némi adatforgalom. A PoE érték, az, hogy hány wattot fogyaszt, ugye 3,2, tehát jelenleg nem eszi még halálba magát, és már az access pointoknál is megjelent maga ez az eszköz, itt látható, hogy itt van, nem up to date, úgyhogy kéne rajta egyet frissíteni, egy firmware frissítést végrehajtani, hát durrantsuk akkor, nézzük meg, csináljuk. Upgrade now. Save. Durrantsunk rá egy upgrade-et. Hát még a mobil routerre lenne frissítés, de ugye azt nem használjuk jelen pillanatban. Úgyhogy most erre durrantottunk egy frissítést. Pár perc szöttyögés után sikeres volt a firmware frissülés. Látható, hogy ez az eszköz is up to date, és működik. Ha fölmegyünk a dashboardra, akkor pedig azt látjuk, hogy 2 AP-ból 2 online, tehát működik. Úgyhogy tulajdonképpen ezek működnek. Ha pedig a topológiára megyünk, akkor a szerencsénk van, akkor látni fogunk olyan eszközt is, ami erre csatlakozik. Így van. Itt a két AP, tehát látszódik. Itt ugye a Wi-Fi 7-es AP-nk, jelen pillanatban ezekre csak ezek az okos eszközök csatlakoznak, leginkább ezek azok. Ugye ez az, ami ott fönt van a másik szobában, és itt a környékünkön pedig mindenki erre az AP-ra van csatlakozva, hát vagy vezetékesen van becsatlakozva. Tehát látszódik, úgyhogy működik, kijelentetjük, hogy működik. És hát egyébként itt, ha a telefonon is megnézem, itt látok ilyen -25 decibeles jelszintet, tehát ezen vagyunk, megérkeztünk, és hát van rajta internet. Különben nem érném el, tehát olybá tűnik, hogy akkor itt mindegyik SSID az szépen erre ráköltözött, és mindegyiket szórja, hogy kell, hiszen okos eszközök is vannak rajta, és asztali gépek is, bár ez most éppen szerintem a fónom van rajta, de át tudok váltani. Nem, Tanya Channel van ráadásul rajta, tehát igazániból megérkeztünk, készen van, jöhet maga a teszt. Íme a már szokásosnak mondható tesztkörnyezet. A probléma ugye most is ugyanaz, hogy elég alacsony, tehát azért itt a freshnel zone az majd belelóg itt a talajba, de hát ez van, tehát ez csak annyit jelent, hogy nektek ennél jobb eredményeitek lesznek, egy picit talán még ezen lehet visszafele fordítani, bár ugye körsugárzót igazándiból annyira nem fontos beállítani most itt irányba, de azért mégiscsak úgy nagyjából meglegyen, úgyhogy innen fogunk indulni, és hát elindulunk oda fölfelé, első körben a saját telek vége az olyan bő 200 méter, aztán meglátjuk, hogy érdemes még tovább menni, vagy mit látunk, vagy mit nem onnan, de legelőször mérünk egy eredményt itt rögtön az elején,
hogy így mégis mi az a kb. Maximális eredmény, ami ebből kihozható. Egy S23-assal fogok tesztelni, a szokásos teszteket fogjuk végigvinni, megnézzük először is, hogy itt most mit mérünk. Gyakorlatilag van egy -31 decibeles jelszintünk, 5 GHz-en, 80 MHz-es csatorna szélességgel, -32. Nézzük meg először is az OpenSpeed teszt mit fog mondani. Ugye ez bent fut a NAS-on, ez az OpenSpeed teszt. Egy 10 gigás kapcsolat van rajta, úgyhogy Isten igazándiból az nem lehet szűk keresztmetszet. Én úgy látom, hogy itt egy ilyen 500 mega fölötti download értékünk lesz. És hát úgy tűnik, hogy az upload is 500 fölé fog menni, tehát ha itt nagyjából előtte átsorgunk, akkor ezekre az értékekre számíthatunk. De természetesen ezt mindjárt még egy iPerf-fel is ellenőrizzük, hogy mit mér az iPerf. Durrántsunk egy iPerf-et. Hát itt is egy 560, 517, mennek itt az értékek, 503, ugye 20 darab párhuzamos kapcsolat, és gyakorlatilag 572, 530 megabit per szekundum. Induljunk el fölfelé. Hát én azt mondom, hogy először megállunk úgy kb. Félúton, és aztán megnézzük a másik felénél mit fogunk mérni. Értelemszerűen ezzel nem fogunk akkora hatalmas sebességeket mérni, mint néhány korábbi itt lévő eszközzel, ami mondjuk 60 GHz-es Wi-Fi volt például, tehát itt nem fog kijönni a gigabit a csövön, de itt nem is az az elvárás. Itt váltott a telefonom egyet, 2.4-re, de ugye most vagyunk itt irányban, és fogunk egyet itt mérni, hogy itt mit fogok mérni ebben a távolságban. Itt most látunk egyébként, hát 2.4-re váltott át. Én most ebben nem nyúlok bele. Ez a 2.4, ez bátor, átroamingolt minket a 2.4-re. Lehet, hogy megpróbálkozhatunk egy leföl csatlakozással, mert ugye akkor hanyat voltam, háttal voltam, amikor 2.4-en voltunk, viszont a másik, a tanyacsenőre kell fölvágjunk, hogyha ezeket el akarjuk érni. Hát most is azt mondja, hogy nem, visszaváltottunk 5 gigára, ott van 55 decibel, -55 decibel, tehát ez azért így real. Na nézzünk, hogy miket látunk sebességgel, illetve igen, kezdjük ezzel egy OpenSpeed teszttel. Hát 350 megabit azért az meg lesz, az látható. 370 is. És a másik irányba is azért ez meg lesz. Jó, hát ebből a távolságból azért ennek még illik is mennie. Igazából ez még nincs is a fele. Egyébként szerintem, mert mindjárt még aztán följebb is megyünk, csak a iPerf tesztet is megfuttatunk, hogy azért az is meglegyen. Ugye nagyon nem mindegy, hogy a testünk között van a telefon, vagy sem, úgyhogy ezért nem mindegy, hogy merre fele fordulunk, vagy még a testünk is árnyékolja ezt a dolgot. Hát egy 364, 317. Menjünk tovább, induljunk el fölfelé. Figyelmes szemlélők, ott a távolban láthatják azt a kis fehér pöttyöt, ott a vége, és egyben ez nálam a telekhatár, itt fogunk most mérni. Ismételten az volt, hogy még ugye a testem közötte volt az eszköznek visszaváltott 2.4-re, de utána visszaváltottunk 5 gigára, hopp, 5 giga, megmaradtunk azért, -73 decibeles jelszín, tehát ez már azért gyengécske. -71, ez már azért gyengécske. Nézzük meg, hogy mit tudunk ebből kihozni. Jöjjön akkor a speed test. Én egy ilyen 100 körül számítok,
Gyerekek, majdnem, hogy a 200 is meg. Nem, azért. Csúnya lett volna, furcsálottam volna, a 100 körülünk meg leszünk. Tehát így van. 140, még bőven meg leszünk a 100 körül. Hát átlagban végül egy 101 lett. Még egy kicsit lehet, hogy följebb fogunk menni, mert egyébként volt már olyan meglepő eredményünk, mivel a dombot egy picikét kezd lankásabb lenni, így változik a domborzat, és ugye alacsonyan van az eszköz, nem tudjuk elég magasra föltenni, mert itt nincs egy oszlopunk, hát ez a föld már nem a miénk, ide nem rakhatok oszlopokat, nálunk meg teli van rakva fával, tehát ott nincs értelme vitesztet csinálni, így innentől fogva ide nem tudok oszlopot állítani, úgyhogy nem tudom elég magasra fölrakni ezeket az eszközöket, úgyhogy azért mondom, hogy jó eséllyel ezt vagy ennél még jobb eredményt fogsz kapni, ha te teszteled. Hát az iPerf az inkább csak ilyen 100 és 78 megabitet hoz ki. Próbáljunk még egy kicsit följebb menni. Távolságban egyébként így közelíteni fogunk a 400 méterhez, de láttunk már meglepő dolgokat, hogy jobb volt itt, mint lejjebb. Úgyhogy én most már elszoktam azért jönni idáig is. Ott messze, beláthatatlan távolságban az a kis pötty vagyunk mi, és nézzük meg, hogy itt mit látunk ebből. És íme, ahogy mondtam, itt mínusz 65 decibelünk van. Egyszerűen jobb a dombnak a lejtése, hogy így mondjam. Ugye itt nagyon nem mindegy, hogy hova teszem le. Tehát ahogy elkezdem lejjebb tenni, ez az egész történet változik, és följebb. Tehát azért itt mindegy, embermagasságban maradunk. Van egy mínusz 64-68 decibelünk, mikor, hogyan mérem. És ehhez képest nézzünk egy open speed tesztet, hogy mit fogok mérni sebességben. Ugye? Tehát a domborzat az ideális elhelyezés nagyon sokat számít. Gyakorlatilag itt 250 megabit per szekundumot mérek, miközben lényegesen távolabb vagyok az eszköztől, mint az előbb voltam, csak egyszerűen jobb a rálátásunk a dombra, ugye, mert ez ráadásul nehezített tényezőként itt egy dombon vagyunk fönt. Hát gyakorlatilag ez még ebben a távolságban is egy teljesen vállalható sebességet ad, 255-204 megabit per szekundum, és egy iPerfet is durrantok. És hát ezzel is ilyen 200 megabit per szekundum környékét karcoljuk, ahogy ez látható. Hát még egy picit próbáltunk följebb menni, hát ha nem bukunk le. Hát ott, ahol az a ház van, ott lennénk 400 méterre az aljától, úgyhogy azt most elkerüljük, és ott van az a kis pötty, ott vagyunk mi. Nézzük, hogy itt mit mérünk. A wifi-t eldobta, megpróbálunk újra csatlakozni hozzá, és sikerülni is fog. Tehát ahogy felé állunk, úgy tűnik, hogy sikerül, meg kér tőle valami IP címet. Nézzük, hogy mit látunk. Hát gyakorlatilag ugyanazt a mínusz 68 dB-t látjuk, 67-et. Tehát igencsak hasonló értékre számítok. Tehát nem indult túl acélos sebességről az 500 megabittel, de nagyon szépen tartja utána. Hát ez is 240, 270. És gyakorlatilag, ha nem látnám a fehér AP-t, nem lenne fehér, akkor nem látszódna, hogy hol vagyunk tőle. Úgyhogy jó, én ennél messzebb nem megyek, mert akkor bekapogtatnék már a szomszéd házába. Szerintem ez teljesen jó érték, amiket itt mérünk. Jó, iPerfnek szerintem nincs is értelme elindítani, láthattátok, hogy hasonló értékek jönnek ki. Menjünk haza, ez volt az XL Wi-Fi 6-os kültéri AP teszt, sziasztok!